szeretettel köszöntünk mindenkit innen Békés Csabáról, az Arcanum Hotelből. Köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Nagyon örülök, hogy megtisztelnek minket jelenlétükkel. Akkor megkérdezném, ki az, aki először vesz részt Szedlacsik Miklós előadásán? Tegye fel a kezét. Tegyék. Álljatok föl. De szép számmal vagy. Álljatok föl. Nagyon szuper! Örülünk, hogy eljöttetek. Nagyon örülünk. Nagyon jó helyen vagytok. Jó. Rendben. Foglaljatok helyet. Köszönjük. Tapsoljuk meg őket. Én Lagzi Karesz vagyok, mellettem elragadó feleségem. Lagzi Böbe vagyok. Mi vagyunk a PPH egyik vezető házaspárja. Megkérem önöket, hogy a mobiltelefonjukat, ha esetleg még nem kapcsolták ki, vagy nem némították el, akkor tegyék meg. Kellemes kikapcsolódást kívánok a mobiltelefonoknak és önöknek is. Érdemes jegyzetelni. Megkérem önöket, hogyha bármi kérdésük van, vagy megbeszélni valójuk lenne, akkor azt írják fel, és a végén lehetőségük lesz, hogy választ kapjanak rá. Mai képzés két részből fog állni. Egy tudatosságfejlesztő és egy ember és életműködés javító. Ez körülbelül 3,5 órát fog igénybe venni. Tegeződve szoktuk tartani a képzést, ez remélem nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegezi egymást kortól, nemtől függetlenül. A mai előadást a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs, boldogságspecialista, egyedülálló médium és Magyarország legnagyobb spirituális közösségének alapítója és vezetője fogja tartani. Ő az egyik legelismertebb mesterkócs, személyiség és képességfejlesztő szakember. Ő egy olyan ember, aki az egész életét annak szentelte, hogy segítsen más embereknek. 1993 óta foglalkozik emberekkel, több mint 60 000 embernek segített már valamilyen életjobbító tevékenységben. 17 cég alapításában vett részt, 4 különböző területen ért el piacvezetői pozíciót, úgy, hogy az egyiket azóta nem csinálja, de még senki nem tudta felülmúlni azokat az eredményeket, amiket ő elért. A 4. piacvezetői pozíciót a jelenlegi területen érte el, a szellemi fejlesztés, a coachképzések területén. Ő egy igen magas szellemi szintű ember, aki bejárta az utat az anyagtól a szellemiségig. Tehát minden téren rendelkezik kellő tudással és tapasztalattal. 30 éves munkája során kiválóan elsajátította, hogyan kell bánni az emberekkel, önmagunkkal, az élettel, a munkánkkal, a pénzzel, a párunkkal, lelkünkkel, a teremtőnkkel, és azt megtanítja másoknak is. Ő nem csak az elméletet adja át, hanem az élet minden területére használható tudást és módszereket nyújt. Személyes küldetése átadni az embereknek azt az eltitkolt tudást és azokat a képességeket, ami által képesek lesznek a problémáikat megoldani, illetve megelőzni, az életük minden területét helyesen kezelni, megtanulják használni etikusan a teremtő képességüket, melyekkel az emberek szeretetben, békében és boldogságban együttműködve élnek. Nem igazán jellemző, hogy egy ennyire nagy tudással és tapasztalattal rendelkező üzletember az egyének és a társadalom szellemi felemelkedésére tegye az életét. Különleges kapcsolata van az égiekkel, hiszen az a küldetése ezen a földön, hogy elhozza az emberiség számára az aranykort. Vezetőnk több különleges médiumi képességgel rendelkezik. Az általa közvetített üzenetek tiszta teremtői forrásból fakadnak. Akik jobban ismerik őt, mint mi is, mi erről már személyesen meggyőződtünk. Én még nem találkoztam olyan magas etikai szintű emberrel, aki ennyit ért volna el, mint a Szedlacsik Miklós. És most szeretném megkérni, hogy fáradjon ki, és tartsa meg a mai bemutató előadást.
Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Kezdjünk akkor hozzá. Mennyire vagytok elégedettek azzal, ami jelenleg van a világban, ahogy alakul a helyzete az emberiségnek, főleg itt, ugye, amiről tudunk, látunk, tapasztaljuk. Hogy tetszik ez a fajta világ, ami most van? Ugye ebben kapcsolatban van egy szabály, hogyha jó emberek nem tesznek semmit, akkor a rossz eluralkodik a Földön. És nem tudom, kezditek látni? Én ezt már mondom, hát lassan 20 éve. 20 éve. És ami most van, az bekövetkezett, arról már régen beszélek, hogy ez lesz. És régen mondom, régóta mondom, ugye akik régóta hallgatnak engem, tudják, hogy szóltam előre, hogy készüljetek föl. És ugye én úgy jósoltam ezt, hogy 2021 április 4-ével lesz ez a dolog, vagyis 2020 április 4-ével lesz. Hát ehhez képest ugye egy kicsit előbb volt. De ezt talán mindenki meg tudja számomra bocsájtani, hogy mondjuk 3 évvel előbb lett, mint ahogy én ezt megjósoltam. Tehát egy olyan világ van, ahol egy dologra számíthatsz. És ha nem így gondolkodol, akkor bajba leszel. Egy dologra számíthatsz, igazából az önmagad. De önmagadra akkor számíthatsz, ha van elég tudásod. Mire? Arra, hogy az élethelyzeteidet helyesen kezeld. De önmagad számára egyedül soha nem lesz annyi tudásod, hogy boldogulj az életedben. Tehát én több mint 100 000 ember képzésében vettem már részt, ami azt jelenti, hogy én képeztem őket, és több 10 000 emberrel dolgoztam személyesen, és nem tapasztaltam olyat, hogy valaki egyedül képes lett volna arra, hogy olyan szintre felfejlessze a saját tudását, hogy képes legyen az életben, minden élethelyzetben helyesen cselekedni. Én azt tapasztaltam, hogy akkor képes az ember helyesen cselekedni az életben, hogyha nem csak tanul, hanem azonnal tudja azt hasznosítani. Tehát ami azt jelenti, hogy tudj gyakorolni, van kín gyakorolni. Ha van kín gyakorolni, akkor a tudás az nem megy feledésbe. Tehát nem laposodik el. És ha a tudásodat használod, de ez is fontos lenne, hogy nem magad érdekében, hanem mások érdekében, de azért mondtam, hogy csak magadra számíthatsz, mert a te tudásodra van szükséged. Érted? Tehát, hogy te tudjál tudást használni, neked kell tudnod. Világos ez? Neked kell megtanulnod dolgokat, neked kell használni dolgokat, neked kell átadni másoknak azt, amit tudsz. Ezért mondom azt, hogy tőled függ a jövőd, és attól függ, hogy mennyi tudásod van. De tudást az ember, mint az imént említettem, nem tud magától megszerezni. És a Földön nincs is olyan ember, aki egyedül képes lenne hatalmas tudásra, és azt a tudást átadni. Tehát kell egy olyan közösség, ahol az ember képes arra, hogy más tapasztalataiból is adatokat gyűjtsön, más tapasztalataiból is ismereteket gyűjtsön, és más tapasztalatai által gyűjtött ismereteket is tovább tudjon adni. Ne csak a saját tapasztalatából. Én életemben sokkal többet tapasztaltam, mint az átlag emberek,
Mert olyan helyzetben voltam az átlag, mint az átlag emberek nem. De édes kevés lenne ez a tudás és tapasztalat, ha nem lenne, azt mondja, hogy 30 éve saját csapatom. A saját csapatot úgy értsétek, hogy saját szervezésű csapat. És az azt jelenti, hogy hála Istennek ezáltal nem csak magamnak kellett megélni dolgokat. Az ember nem tud annyi mindent megélni, amennyi probléma létezik. De ha sok embere van valakinek, akkor sok problémával találkozik. Tehát én sok problémával találkoztam közvetett módon. Eleve úgy indultam a képzések területén, képzeljétek el, hogy több millió forintot befektettem a saját képzésembe, majd, ugye mivel már volt csapatom, de még nem elég nagy és nem elég nagy tapasztalatom volt a csapat révén, de viszont az életben volt egy igen nagy rokonságom. Tehát én legény koromban anyuval összeszámoltuk, anyai ágon voltunk 160 valahányan. És akik nagyon régen tanulnak itt, tudják azt, hogy kezdetben minden példát szinte a rokonságból tudtam hozni. Most pedig már minden példát a csapatból hozok. Érted? Persze én is sok mindent éltem meg, mint az imént említettem, sokkal több dolgot, mint az átlagember, mert nem átlag életet éltem 34 éve. És azáltal, hogy saját tapasztalataim is lettek, és közvetett tapasztalataim is lettek a csapatom révén, ezáltal tudok olyan tudást átadni, ami több, mint más tanító esetében. Tehát nem leértékelve bárki más természetesen. És azért még annyit hozzáfűznék, hogy mint elhangzott, kaptam egy különleges, illetve több különleges képességet. Többek közt azt, hogyha mondjuk kérdezel az élet vagy az ember működéséről bármit, olyan dolgokat, főleg olyan dolgokat, aminek nem tudsz utána nézni, akkor én 3 percen belül tudok rá választ adni. Oké? Tehát 3 percen belül. 11 éve az élet és az ember működése terén nem tapasztaltam olyan kérdést, nem kaptam olyan kérdést, amire ne tudtam volna pár percen belül válaszolni. És nem azért, mert ilyen okos vagyok, hanem azért, mert van egy ilyen kapcsolatom. Egy mentális kapcsolat. Oké? És akkor lehet velem szemben egy bizalmatlanságod. És ezzel kapcsolatban hadd mondjak egy fontos adatot, jó? A világon az összes olyan ember, akiről hallottál a történelmi tanulmányait során, vagy akár a jelen történelmét nézzük, tudod, mi miatt álltak át az idézőjelben sötét oldalra? A világos oldalról, a fény oldaláról? Mert hatalommániásak voltak, vagy lettek. Érted? Sose érdekelt, és nem is fog a hatalom. Érted? Engem akartak már megvenni több mint 400 millió forintért. És egy nagyon jó fizetésért is még pluszba. Nem tudtam. Nem érdekel a hatalom. Akkor se érdekelt, mikor a pénzintézetnek az első számú embere voltam. Akkor se érdekelt a hatalom. És minden ember a történelem során, aki visszaélt a hatalmával, ezt tudod, miért tudott visszaélni a hatalmával? Mert hatalommániás volt. És ha valaki visszaél a hatalmával, akkor gyakorlatilag lepaktál az alvilági lényekkel. Mi az, hogy alvilági lények? Negatív szellemlények.
Tehát nem pozitív szellemlények, hanem negatív szellemlények. Tehát ha te azt gondolod, hogy csak szellemlényként mi létezünk, itt látható formában, ez igaz, de nem láthatatlan formában. Tehát azért nem látunk szellemlényeket, bizonyos emberek látnak, akiknek megvan ez a képességük, mert nyitva van a harmadik szemük. De azért nem látunk szellemlényeket, mert háromdimenziós lényként működünk a testünk miatt. Ha te kilépnél a testedből, ezt meg lehet tanulni, hogy hogy lépjél ki a testedből. Milyen módon tudsz kilépni? Mint lélek. Tehát mint lélek ki tudnál lépni a testedből, ezt meg lehet, mondom, még egyszer tanulni bárkinek. Annyit kell csak tudni hozzá, hogy hinni kell benne. Aki hisz benne, az meg tudja tanulni, és ki tud belőle lépni, és ezáltal meg tud róla győződni. Oké? Okay? Na most gondold végig, ha kilépnél a mint szellemlény, tehát mint lélek a saját testedből, onnantól kezdve érzékelnéd a negyedik dimenziós szellemlényeket is. Tehát olyanokat, akiket most nem tudsz érzékelni azért, mert testben vagy. Világos ez? Mert míg testben vagyunk, háromdimenziós lényként működünk. Szóval lényeg az, hogy ezáltal mi emberek így emberi testben nem érzékeljük a szellemlényeket, de vannak. Több szempontból is vannak, jó? De most egy pár szempontot felsorolok, jó? Tehát ezen a földön, a múltban a rengetegféle lény megfordult, akik nem emberek. És azok közül rengeteg valamilyen módon itt maradt. Oké? Okay? Van, akik elhelyezkedtek idézőjelben búvóhelyen, föld alatt, van, akik nem. Van, akik meghaltak és nem távoztak a bolygóról. Például ilyen szellemlények is vannak. Oké? Okay? És vannak olyan szellemlények, akik le tudnak jönni. Engedéllyel jönnek le, vagy pedig az a dolguk, hogy lejönnek. Akik le tudnak jönni, mert ez a dolguk, na azok a teremtőink. Oké? Okay? Vagy a teremtőink főnökeik. Mert ott is van egy hierarchia. Tehát ha valaki azt hallotta az életében, hogy van egy Isten a világegyetemben, hát ha úgy nézzük, hogy ki volt a főteremtő Isten, akkor ez igaz. Mert belőle származik minden értelmes lény a világegyetemben. Sőt, minden energiával közvetlen kapcsolatban van. Oké? Okay? Még akkor is, hogyha az energia egy értelmes lény és ellensége ennek a teremtő Istennek. És ugye mivel lélekteremtés folyik kimondhatatlanul sok milliárd éve, és megszűnt másfél millió éve, ezért ugye másfél millió éve harc folyik a lelkekért. Tehát egy faj úgy tud szaporodni, hogyha más fajtól ellop lelkeket. Oké? Okay? Tehát nem tud másként szaporodni. És ugye itt a Földön jellemzően két faj áll szembe, most az embert kivéve, két faj áll szembe, a mennybéliek és a idézőjelben pokolbéliek. Tehát valóban vannak olyan lények, szellemlények, akik a Föld alatt helyezkednek el. Tehát ez nem mese. Oké? Okay? És az emberiségtől akarnak lelkeket lopni. Nem vicc, komoly. Hát addig, míg élsz, addig nem tudják a lelkedet ellopni, ahhoz meg kell halnod. És ha valaki eladja a lelkét élő emberként, ugye hallottunk már ilyet, ez a szó ismert fogalom a magyar nyelvben, hogy na, ez eladta a lelkét az ördögnek. Hallottad már ezt a kifejezést?
ez nem mese, meg nem egy szájhagyomány, hanem ez tényleg így működik. Tehát egy ember képes arra, hogy eladja a lelkét az ördögnek. Tehát mit jelent az ördög? Ugye azt jelenti, hogy egy negatív szellemlény. Tehát a negatív szellemlények vezére, inkább úgy mondanám. Jó? És akkor eladja az ember a lelkét, és amikor meghal, akkor elragadják a lelkét. És akkor ők egyel több lélekkel rendelkeznek. A fentiek meg ezáltal egyel kevesebb lélekkel rendelkeznek. Csak mivel én ezeket tudom, tudom, hogy hogy működik az, hogyha az ember nem a saját teremtőjének az akaratát követi, hanem mondjuk a saját akaratát, amely igazából nem is a saját akaratod. Tudod, mi a saját akaratod? Jelenleg az emberiség nagy részének mi a saját akarata? Az, amit a médiában lát. Tehát az emberek ma jelenleg nem a saját akaratuk alapján működnek, hanem azáltal, amit látnak. Hát nézd meg, az egész életedben, teljes egészében úgy működsz, amit mintákat felvettél, vagy amit tanítottak neked. Teljes egészében. Ha az ellenkezőjét láttad volna mintaként, ja nem megyek ki a képből, ha ellenkezőjét láttad volna mintaként, tehát ha az ellenkezőjét láttad volna mintaként, akkor most ellenkezőféleképpen működnél, illetve ha az ellenkezőjét tanították volna neked, akkor ellenkezőféleképpen működnél. Akármilyen hihetetlen, folyamatosan tanulsz dolgokat. Például az elmúlt másfél évben tanítottak neked olyat, hogy használj maszkot, nem? Oltasd be magad. Féljél a vírusoktól, nem? Ezt megtanították, és sikerült a tanítás? Jó tanítványok le voltatok? Gondold végig. Oké, tehát folyamatos tanítás folyik, csak ne úgy értsd, mint amit az iskolában történt. Nem kell bejárnod. Csak be kell kapcsolnod a tévét, nem? Vagy a telefont be kell kapcsolnod. Nem? És tanítanak. És te, mit tudom én, mondjuk ellenállsz egy darabig, ha már századszor látod, akkor már nem biztos, hogy ellenállsz. Világos ez? Tehát folyamatos tanítás alatt vagy. Ha azt tanítanák neked, hogy mit tudom én, hogy kell boldogan élni az életedet, és ezt tanították volna éveken keresztül, vagy évtizedeken keresztül, akkor most boldogan élnél az életedet. Világos ez? Ha azt tanítják, hogy hogyan szenvedj, mert az elmúlt másfél évben például ezt tanították az embereknek, hogy mennyire kell szenvedniük, hát akkor nézz körül, mennyire szenvednek az emberek. De már előtte is tanították, persze nem olyan mértékben, mint az elmúlt másfél évben. Nehogy azt mondod, hogy nincs igazam. Nehogy azt mondd, hogy jobb állapotban vannak most az emberek, mint mondjuk 2 évvel ezelőtt. Mert akkor önmagadnak hazudsz. Világos ez? Tehát folyamatos tanítás alatt vagy, és egy kérdés van, hogy az a tanítás, amit tanítanak neked, azt vajon hiszed, mennyire hiszed, nem hiszed? És ez attól függ, hogy mennyire vagy tudatos. Tehát igazából, ha jobban megnézed, egyre több embernél tapasztalom a következőt, hogyha elkezdenek tudatosan működni, akkor elkezd az életük olyan irányba fordulni, mint amit szeretnének. És ezáltal jobb állapotba kerülnek. És ha az ember jobb állapotba kerül, akkor az történik, hogy elkezd létrejönni a teremtőddel a kapcsolat. És ő súg, hogy mit csinálj. Súg, hogy merre haladj. Érted? És amikor
a teremtőd által kezdesz el működni, mármint az ő instrukciói alapján kezdesz el működni, és az, azon az úton haladsz, amire motivál, hogy haladj, akkor olyanná tudsz válni, aki átlátja azokat a helyzeteket, manipulációkat, ami a Földön történik. Érted? Mondjuk bármi történjen, ami teljesen nyilvánvalónak tűnik, és akkor te mondjuk 15 percen belül átlátod, érted? Hogy ez nem is úgy van. Hazugság a nagy része. Érted? Persze ez nem pár nap, vagy pár hét alatt, vagy esetleg pár hónap alatt jön létre. Nem. Hát ez sajnos évek. Nekem is évek kellettek hozzá, de nektek ugye jobb a helyzet, mert én azt látom, hogy gyorsabban eljuttok arra a szintre, mint én. Miért? Mert ugye nekem nem volt tanítómesterem, aki erre megtanítson, emberi lény. És ha az embernek vannak tanítómestereik, akkor sokkal könnyebb fejlődni. Tehát itt van egy közösségünk, ami... Nézzük meg, hogy mit is csinál, jó? Nézzük meg, mi a dolgunk. Látjátok? Igen. Vannak képzéseink rendszeresen minden szerdán és vasárnap. Mikor? Mindig azonos időben, vasárnaponként, pont így 16:30 kezdődik, és tart egészen 19:45-ig. Szerdánként pedig 18:00 kezdődik, és tart 16:50-ig. Ezt élőben igénybe lehet venni, ennek java része élőben Budapestről történik. De megy egy élő közvetítés, mint most látjátok, a világba szanaszét az interneten keresztül. És most élőben a világban egy csomóan látják, sokkal többen, mint amennyien most vagyunk itt a teremben, látják a világon mindenütt, az óceánon túlról is élőben az adást. Tehát bárki nézheti élőben az adást. Tehát ha nem tud személyesen ott lenni, ott tud lenni élőben. És az energia, az nem azt mondom, hogy azonos, de jobb, mintha felvételről nézed, ugyanis felvételről is lehet nézni. Tehát felvételről bármikor megnézheted az előadásokat 2 hónapig. Utána lekerül. Tehát 2 hónapig. Azok nézhetik meg, akik tanulók. De a díjmentes részt akár évekig lehet nézni. Nekem vannak fönn több mint 10 éves előadásaim is az interneten, de a díjmentes részben. De a fizetős részben nem. Na most ugye van nekünk, tehát kiderült egy fizetős részünk. A második rész, a szünet után az fizetős rész lesz, de ugye majd halljátok, hogy részt lehet venni egy alkalommal díjmentesen is, betekintés véget, minden további nélkül. Sőt, utána még a klubban is kérdezhettek tőlem nyugodtan. Letesztelhetitek nyugodtan, hogy vajon tudtok-e megfogni valamilyen kérdéssel, jó? Mert eddig még senkinek nem sikerült. És ez nem nagy képűség, hanem ez tény. Oké. Szóval a lényeg az, hogy vannak a képzéseink, és azt mondtam, hogy fizetős. De mennyire fizetős? Tehát ha te valamilyen képzésre eljársz, mondjuk legyen az motivációs képzés, a motivációs képzések napi díja az kb. 10.000 forint. Tehát az alatt te semmilyen motivációs képzésen nem veszel részt. Az kb. 6 óra képzés, 10.000 forint. Az óra díja tehát azt mondja, hogy mondjuk 1600 forint, durván. Oké? Vagy részt vehetsz olyan képzéseken, ami nem motivációs, hanem személyiségfejlesztő. Azoknak az óra díja kb. 3000 forinttal kezdődik. Vagy részt vehetsz, nem nálunk, nem rólunk beszél, máshol, beszélek máshol. Részt vehetsz, mondjuk hasonló képzésen, mondom hasonló, mert ilyenre nem tudsz, csak hasonló, mint amiket én tartok, részt tudsz venni
mondjuk úgy kezdődne, hogy 5000 forint óránként. Oké, óránként. Hát ezek vannak, nem nézhet, nézz utána nézhetsz nyugodtan. És ezek a képzések óránként kerülhetnek akár 35000 forintba. Oké? Tehát nem véletlenül fizettem én pár millió forintot saját képzéseimre. Nem most, hanem 2010-ig. Na most akkor nézzük tovább, nálunk mennyibe kerül. Nálunk ugye akciósan megteheted azt most, hogy, és sőt, kapsz még 35 hónap árgaranciát is rá most, hogy 330 forintért tanulj óránként. Érted? Tehát a legkedvezőbbhez képest is 9-ed arányban. Jó, ettől eltér az első hónap, az pont duplája 660 forint óránként. 30 órányi képzést kapsz havonta, ilyen formában, amit elmondtam, hogy élőben, személyesen, vagy élőben interneten keresztül, vagy felvételről, de természetesen felvételről az is megkapja, akik élőben igénybe vették, tehát nem gond. Tehát az első hónap az 660 forint, tehát ha visszaszorozzuk, kicsit pontosítva az első hónap az 19.700 forint, a 30 óra, a második hónaptól pedig 9.800 forint. Nem ingyen adjuk. Ennek megvan az oka. Ha valamit ingyen kapsz, annak nincs értéke számodra. Oké? De olyan áron adjuk, amit bárki meg tud fizetni. A képzéseink értéke havi szinten 150.000 forint. Oké? Tehát máshol körülbelül ennyiért kaphatnád meg, ha lennének máshol ilyen képzések. Érthető? Minden, ami az élet és ember működésével kapcsolatos, azzal kapcsolatban kapsz tudást és megoldást. Világos ez? Tehát minden. Tehát ugye azt szeretném, én azért élek, hogy azt, amit tudok, átadjam. Ez az én küldetésem. Ennek van egy közvetett ugye oka, nézzük meg. Tehát, hogy képes legyen minden ember, aki itt tanul, arra, hogy az élethelyzeteit helyesen kezelje. Képes legyen arra, hogy a problémáit megelőzze. Ha jön egy probléma, megoldja. Vajon ezek fontosak lennének? Tudod, hány olyan embert láttam, aki el van ragadtatva magától, hogy milyen szellemi ember, és közben az élete meg romokba hever? Oké? Tehát hogy lehet valaki szellemi ember, ha az élete romokba hever? Csak úgy kérdezem. Lényeg az, hogy ha az ember képes arra, hogy az élethelyzeteit kezelje, a problémáit megelőzze, megoldja, akkor jó állapotban lesz. Érted? Tehát jó állapotba kerül. Ha az ember jó állapotú, akkor sokkal több energiával rendelkezik. És segíthet másokon. Mert sok olyan emberrel találkoztam, akik rossz energiával, kevés energiával rendelkeznek, és abból töltekeznek, hogy másokkal foglalkoznak. Tehát másnak nem adnak, hanem elvesznek energiát másoktól. Tehát az embernek elég energiával kell ahhoz rendelkezni, hogy segítsen másokon. Érted? Na most, ha egy ember nem képes arra, hogy kellőképpen szeressen, akkor nem fog tudni másokon segíteni ténylegesen. Oké? Ami annyit jelent, hogyha megtanulod, mert meg kell tanulni az embernek ismét, mert rendelkeztél te
nagyon szuper szeretet energiával, amikor megszülettél. Csak az már nem most volt. És az embernek újból meg kell tanulni a szeretet energiát működtetni. És az embernek ez már működik, hogy képes arra, hogy szeresse az embereket. Mit jelent? A szeretet az érdek nélküli. Érdek nélküli. Nincs benne érdek. És ha többet tudsz az ember működéséről, akkor sokkal jobban fogod szeretni az embereket. Gondold végig, például a szüleidet, vagy a szüleit a legtöbb ember jobban szereti, mint egy idegen. Vagy mint az idegeneket, így mondanám. Vagy a gyerekét jobban szereti, mint az idegeneket. Vagy a, mit tudom én, a testvérét jobban szereti, mint az idegeneket, nem? Miért? Hát mert van szorosabb kapcsolat köztetek, nem? Nem így van? De én tudok ennél egy sokkal szorosabb kapcsolatot. Csak erről te nem tudsz újként. Oké? Tehát közted és köztem egy sokkal szorosabb kapcsolat van, mint az édesanyád és közted. Bizonyám. Vagy sokkal szorosabb kapcsolat, mint hogyha te iker vagy, az ikred és közted. Oké? Mondom, közted és köztem. Sokkal szorosabb a kapcsolat. Csak erről te nem tudsz. Hát most gondolj bele, hogy jöttünk létre. Mint értelmes lények. Tehát te most nem lennél értelmes, meg én sem, ha nem lenne bennünk egy értelmes lélek. Tehát egy halhatatlan, értelmes lélek. Amely, mint az imént említettem, másfél millió éve nincs lélekteremtés, tehát legalább másfél millió éves. De ugye azt is lehet tudni valamilyen szinten, hogy ki milyen öreg lélek. Ezt is tudjuk, mert ezt is tanuljuk, hogy hogy lehet erre rájönni, hogy ki milyen öreg lélek. És ha az emberben nem lenne lélek, akkor úgy működne, mint egy állat, kicsit intelligensebb állat, mint most bármelyik a Földön, de akkor is állatként működne. Tehát van bennünk egy szuper intelligens energia lény, amit úgy hívnak, hogy lélek, amely halhatatlan, amely képes arra, hogy most benned van, és amikor meghalsz, akkor létközi állapotba kerüljön, majd újra bekerüljön egy csecsemő testbe. Tehát erre képes. De nem csak erre képes, elmondhatatlanul sok mindenre képes, illetve képes lenne. Oké? Ez az energia lény. És igazából te azt hiszed, hogy a tested vagy, mert azt látod a tükörben. De a szereteted az nem a testedből fakad, bocsánat, hanem a lelkedből. Ezért megnézed, mivel egy állatban nincs olyan lélek, mint bennünk. Összekeverik az életenergiával a szellemi emberek egy része. Persze, az állatnak is van életenergiája, meg az embernek is van életenergiája. De az állatban nincs olyan lélek, mint az emberben. Ezért az állat nem is tud gondolkodni. És az állat az nem tud feltétel nélkül szeretni. Nem tud érdek nélkül szeretni. Az állat csak érdek alapon szeret. Világos ez? De az, ami igazából megnézzük az állatoknál a szeretet, az nem is szeretet, hanem az inkább a szerelemhez hasonlít. Oké? Tehát egyetlen lény itt a Földön, aki képes arra, hogy feltétel nélkül vagy érdek nélkül szeressen a lelkünk miatt. Érted? A lelkünk miatt. Na most itt van ez a lélek, amely erre képes. És ez a lélek ez úgy jött létre, hogy a teremtő
csinálta azt, hogy a saját lelkét megosztotta. Hoppá! A saját lelkét megosztotta benned és bennem. Tehát mi olyan kapcsolatban vagyunk egymással, érted? Ahol mondhatjuk azt, hogy a lelkünk egy és ugyanaz. Mert az az egy és ugyanaz lélek, az a teremtőtől származik. Világos ez? Na most egy és ugyanaz ember nincs a Földön semmilyen formában, nincs olyan kapcsolatod még az ikreddel sem, mert nem egy és ugyanazok vagytok. De a lelkünk az egy és ugyanaz, mert olyan, mint hogyha van egy, hol van? Nincs itt valakinek egy papírja? Kitépsz nekem egy papírt ebből? Akkor te tépj ki. Ja. Köszönöm szépen. Vegyük azt, hogy ez a teremtőnek a, ez volt a teremtő. Oké? A teremtő lelke. És tudod, mi lettél? Fogta és adott. Ez vagy te most. De ugyanabból származol, ugyanabból a papírból, ugyanabból az anyagból vagy, ugyanaz az energia, minden ugyanaz. És akkor fogta, és ez vagyok én. Jó, és ez meg a melletted ülő. Ez meg a másik melletted ülő. Érted? Ugyanaz. Ugyanabból vagyunk. Érted? Nem a testünk, a lelkünk. Világos ez? Na, semmilyen rokoni kapcsolatban nem tudunk így más, testileg egymással lenni. Világos ez? Na most onnantól kezdve gondold végig. Így vagyunk mi együtt, emberek. De a világegyetemben az összes többi értelmes lényjel, akinek lelke van, így vagyunk. Még azokkal is, akik gonoszok, vagy azokkal is, akik szuperjók. Azokkal is. És akkor ehhez képest gondold végig, hogy mi nem szeretjük egymást eléggé? Mikor egyek és ugyanazok vagyunk? Miért nem? Miért szereted jobban a testvéredet? Miért szereted jobban anyukádat, vagy apukádat, vagy a gyerekedet? Érted? Miért? Mert nem tudod, hogy van másként is. Érted? Eddig azt tanultad, hogy csak testi kapcsolat van. Nem. És akkor itt van a testünk. Persze, tudom, hogy kell, hogy szeresd a testedet is. De vajon melyik a fontosabb? Az, amelyik túlél és nem hal meg? Vagy az, amelyik elpusztul? Előbb-utóbb. Melyik a fontosabb? Érted? Nem mondom, hogy nem azt mondom, hogy ez nem fontos, ami kívülről látunk. Érted? De az a fontosabb, ami túlél. Érted? Tehát az emberek tudnák azt, ilyen alapvető dolgokat, tudnák azt, hogy hogyan működünk mi emberek, akkor elkezdenék másként működni. Világos ez? És akkor most gondold végig azt, hogy és akkor így megfogalmazódik mondjuk, lehet, hogy benned nem, de lehet, hogy egy másik emberben megfogalmazódik ennek hallatán. Hát mi a garancia arra, hogy ez így van? Vagy hát én nem hiszem, hogy ez így van. Aha, és akkor megkérdezem tőled, szerinted, neked melyik a jobb? Az, amit eddig hallottál a működésedről, vagy az, amit most hallottál erről a működésről? Melyik a jobb neked? Melyikben érdemesebb hinned? Én nem hiszek ebben, hanem tudom, hogy így van. Világos ez? De ha te nem hiszel benned, benne, abban, amit most elmondtam, soha nem is fogod megtapasztalni. Érted? Gondold végig, melyik a jobb neked? Melyik a jobb neked? Az, amit eddig tanította? Az, ami létrehozta azt, hogy ne legyél szeretett kapcsolatban emberekkel? Az a jobb. Hát nehogy ma az legyen a jobb.
Nehogy már. Az a jobb, hogy oszd meg és uralkodj. Az a jobb, hogy megosszák az embereket és uralkodnak rajtuk. Az a jobb. Most megosszák a családokat avval is, hogy oltás vagy nem oltás. Ugye az egyik azt mondja, hogy nem oltatom be magam, a másik azt mondja, hogy beoltatom magam. Az, bocs, hogy ezt kell mondanom, basztatják egymást emiatt. Érted? Melyik a jobb? Gondold végig, melyik a jobb? Ha neked kell a választ megadni magadnak, hogy neked melyik a jobb. Ne azzal foglalkozz, hogy a másiknak melyik a jobb, hogy a melletted ülőnek melyik a jobb. Neked melyik a jobb. Érted? Amikor először értesültem ilyen dolgokról, nehogy azt hitt, hogy az internetről vagy könyvekből. A legtöbbet azt információként kaptam. Jó, ez egy kicsit más helyzet volt, mert bizonytalanságot nem nagyon okozott, de azért mindig végig gondoltam, melyik a jobb nekem addig az, hogy amit eddig hallottam, vagy azt, amit kaptam információt. Melyik a jobb? És akkor rájöttem, hogy ez a jobb, kész, ennyi, amit kaptam. Érted? Tehát gondold végig, hogy nekünk egy olyan társadalma kellene átmenni, ahol az emberek szeretetben, békében és boldogságban tudnak egymással élni. Hogy lehet úgy, hogy az ember az embernek az ellensége? Hogy? Persze, azt is kell tudni, vagy kellene tudni, hogy a bolygó 20%-a az elnyomó. Érted? Az emberiség 20%-a az antiszociális. Tehát a saját túlélése érdekében elnyom más embereket. És a további 60% pedig úgy működik, a szociális emberek nagy része úgy működik, mondhatjuk azt, hogy 3/4 úgy működik, hogy ha kap egy elnyomást, továbbadja egy másik szociális embernek. Ennek így kell működnie. A fentiek egy dolgot vállaltak. Oké? Okay? Hogyha mi fejlesztjük magunkat, akkor ők tesznek arról, hogy mire ez bekövetkezik, ne legyenek a bolygón elnyomók. Világos ez? Ezt vállalták. Hogy? Hát nagyon egyszerű. A fentiek intézték azt, hogy megszülessünk, a fentiek intézik azt, hogy meghalljunk. Világos? Ugyanúgy. Ahogy a születésünket ők intézték, ugyanúgy intézik a meghalásunkat. Na most mondok egy dolgot, hogy értsd, hogy mennyire intézték a születésünket. Te kiválasztottad azokat a szülőket, mint lélek, ahova beszülettél. Oké? Okay? És a fogantatáskor lejött a lelked. Nem akkor, amikor megszületett a tested édesanyád hasából, hanem amikor megfogantál, lejött a lelked. Gondold meg, hogy akkor ez mennyire volt megszervezve, hogy tudták előre, hogy mikor fognak olyat csinálni a szüleid, hogy te megfogansz. Na erre vargom volt. Akkor gondolj bele, hogy milyen képességekkel, tudással rendelkeznek a fentiek, hogyha tudták pontosan, hogy a tested mikor fog megfogadni. Világos ez? Gondold végig, akkor vajon milyen kapcsolatban vannak az emberi lényekkel, mentális kapcsolatra gondolok. Milyen mentális kapcsolatban vannak az emberi lényekkel? Nem a testeddel sajnos, hanem a lelkeddel. Tehát édesanyád és édesapád lelkével kapcsolatban voltak, és pontosan tudták, hogy mikor fog megfogadni. Világos ez? És abban a pillanatban, mint megfogantál,
Tehát az undósejt megtalálta a petesejtet és beágyazódott, abban a pillanatban lejött a lelked. Na, honnan tudták ezt? Ember képes lenne erre? Ki van csukva? Na most, ha ilyeneket tudnak intézni, akkor szerinted az, hogy valaki meghalljon, ki intézi el? Oké? Okay. Ez sokkal könnyebb eset egy meghalást elintézni, mint egy megszületést. Hát gondold végig, hát sokkal könnyebb. De az aranykornak be kell következni, de az akkor fog bekövetkezni, ha te is fejleszted a tudásodat. Érted? És akkor mondhatod azt, de én ebben az emberben nem bízok. És akkor én vissza tudnám kérdezni, hogy miért? Miért? Nem tudom, hogy neked milyen példáid vannak az életedben. Nekem vannak olyan példáim, ahol bizonyítottam. Érted? Ez elhangzott a házigazdák szájából. És azt is mondtam, hogy engem nem érdekel a hatalom. Engem már többször megkínáltak hatalommal, és azt mondtam, hogy köszönöm szépen. Nem érdekel, érted? Nem érdekel. Én nem vagyok hatalommániás. Ennyi. De engem nem tudnak pénzzel vagy hatalommal megvenni. Semmivel. Érted? Én vagyok megvásárolható. Nem is leszek, nem is voltam sose. Meg akartak már 98-ban vásárolni, az számolt ki hány éve volt. Oké? Okay. Nem tudtak. Pedig akkor még csak 30-valahány éves voltam, 37. Nem tudta. Tehát én előző életemben nem innen jöttem. Nem erről a bolygóról. Tényleg. Voltam már többször ezen a bolygón, de nem inkarnációs módon. És tudod mit? Te sem. Te sem inkarnációs módon jöttél ide. Ha érdeklődsz a szellemi dolgok iránt, a kézzel nem fogható dolgok iránt, akkor tudni, hogy nem innen jöttél. Tehát nem a Földön inkarnálódtál évszázadok vagy évezredek óta. Tuti. És akkor miért jöttél le? Tudod, miért jöttél le? Ezért. Létrehozzuk együtt az aranykort. És ezt nem tudom egyedül megcsinálni. Veled együtt. Oké? Okay? Tudod, milyen társadalmi forma? Ahol nincs elnyomás. Ahol mindenki tudja, hogy mi a dolga. Érted? Nem kell az embereket utasítani. Én mindig tudtam, nem mindig, ugye az elmúlt 20 év során, vagy 25 év során mindig tudtam, mi a dolgom. De miért? Mert kaptam információkat, hogy mi a dolgom. De én túlzott a 20-25 év, még a 20 is túlzott. Tehát mióta olyan 15 éve, inkább úgy mondom. Tehát 15 éve tudom, hogy mi a dolgom. És minden ember, ha olyanná válik a tudása révén, hogy képes információkat kapni a teremtője részéről, mindenkinek van sajátja. Neked van saját Istened. Nem véletlenül ugye úgy van, hogy hát mikor úgy hirtelen kiszakad belőled, akkor mit mondasz? Ja Istenem! Nem azt mondod, hogy többes számba, ja Istenünk, az a tiéd. Tehát neked van sajátod. Világos ez? És onnantól kezdve, mivel van sajátod, kapsz a saját Istenettől információkat. A lelked megkapja, és a lelked pedig megsúgja neked. Oké? Okay? És képzeld, van benned egy olyan lélek, hogy akárhányszor nem hallgattál a lelkedre, de a lelked azzal a tudással rendelkezik. És a lelked nem felejt.
nem olyan, mint a testünk, hogy nem is emlékszel egy csomó dologra az életedben. De a lélek korlátlan tudással tud rendelkezni. És minden tudást, amit onnantól, hogy megfogantál, azt ő tudja. Érted? Még akkor is, ha nem tudod most használni. Tudod, miért nem tudod használni? Mert nem tudsz hallgatni a lelkedre. Én tudok. És tanítom is, hogy hogy kell. Oké? De neked is ugye azt kellene, hogy hallgass a saját lelkedre. És mivel a lélek a szeretet alapon működik, ami bennünk van, mert azáltal, hogy kitörölték az előző életek tudását, azáltal minden frusztráció eltávozott belőle, és maradt csak a tisztán szeretet. Tehát minden gyerek, ha egy békés, kiegyensúlyozott anyukája volt 9 hónapon keresztül, akkor maximális szeretettel születik meg. Minden gyerek. Nézd meg. Ez így van. És nézd meg ahhoz képest, hova jutnak az emberek. Nézd meg. És miért ne tudnánk azt megcsinálni, hogy sokkal több szeretettel rendelkez? Miért ne? És miért ne tudnád a szereteted révén az embereket segíteni? Miért ne? Gondold végig. És akkor nem hoztam el a telefonodat. Köszönöm. És ugye hallottátok a házigazdáinktól, hogy hát több területen is piacvezetői pozíciót értünk el a múltban a vezetésemben, és azok nem szellemi területek voltak, bár ugye ezen a szellemi területen is, a coachképzések terén piacvezetők vagyunk, és hát ugye a pénzügyi területen is sikerült a múltban piacvezetői pozíciókat elérni, és ugye a pénzügyi területre simán mondható, hogy üzlet, nem? Tehát nekem az átlag emberekhez képest az üzleti érzékem sokkal jobb. Tehát sokkal jobb, ez tény. Tehát kevés ember van a Földön, akinek jobb üzleti érzéke van. Tehát akinek mégis mondjuk nagyobb hatalma van, meg nagyobb karriert ért el, meg több pénze van, azok tuti, hogy nem az etika útján jártak. Világos ez? Tehát mondok egy példát, ami Bill Gates fogta, és akivel együtt létrehozták a Microsoftot, kicsinálta. Érted? Szó szerint. Szó szerint. És akkor így végig lehetne nézni az összes ilyen gazdag embert, hogy vajon hány ember tett tönkre, hogy ő magasabbra kerüljön. Világos ez? Tehát nálam nem volt ilyen. Oké? Tehát az én üzleti érzékem az messze az átlag fölött van. Tehát ez azt jelenti, hogy bármilyen üzleti témában valaki jön hozzám, pillanatok alatt átlátom az ő üzletét. Régebben ez nem így volt, ez most már így van kb. 15-20 éve. Érted? Tehát olyan például megkérdezem a teremtőmet, hogy ez igaz, és akkor megmondják, hogy igaz vagy nem. Érted? Tehát ilyen dolgok vannak. Tehát ezáltal ugye viszonylag könnyű a helyzetem, mert ugye elég jó a kommunikációm a teremtőmmel. És tehát ez, úgy értsétek ezt a kommunikációt, hogy már hála Istennek olyan szintre tudom juttatni, hogy hát mint mikor beszélgetsz valakivel. Érted? Tehát én kérdezek, válaszolnak, és mondom, és válaszolnak. Tehát az övék mindig válasz, vagy visszakérdeznek. Tehát ez a kétféle, vagy válasz, vagy visszakérdezés. Amiből ugye nekem tudnom kell a válasz természetesen a visszakérdezésből. Tehát lényeg az, hogy az üzleti érzékem az messze a átlagon felüli. És akkor képzeljétek el, ugye amit most csinálunk, az látszólag ugye semmi köze az üzlethez.
mert ezért csináljuk. És ez így is van. Tehát nem, nem, semmilyen üzletért nem csináljuk, de mégis van benne egy üzlet. És mégis azt mondom, hogy furcsa mód a világ legjobb üzlete. Érted? És nem tudtok olyan üzletet felkínálni nekem, amilyen én ezt abba hagynám. Tudod miért? Mert ez a világ lesz tisztességesebb dolga, olyan tudást adni át az embereknek, amit tudnak használni. Milyen területeken? Csak úgy kitérőként. Minden embernek lehet 10 életterülete. És a legtöbb embernek még van is 10 életterülete, vagy kellene, hogy legyen. És ha ezen jól boldogulsz, akkor rendben van az életed. Illetve ezeken jól boldogulsz, akkor rendben van az életed. Tehát ha ezek rendben vannak, akkor az életed is rendben van. De bármelyik nincs rendben, akkor az életed sincs rendben. És a tudásunk arra is ad megoldást, hogy ezek rendben legyenek. Világos? Minden. Van 27 nagy témán, amit nem tudok már átadni 4 év alatt. 27 nagy témát. Tehát 4 év alatt. Ugye egy hónap az 30 óra, akkor szorozd föl azt 4 évvel, hogy akkor az ugye 48 hónappal, akkor az hány óra alatt nem tudom átadni. Tehát már több mint 4 év. És lényeg az, hogyha ezeken boldogulsz, akkor ugye egyre jobb állapotba tudsz lenni, és akkor megvan ez a teremtői kapcsolat. És az a lényeg, hogy eljussunk abba, ide visszatérve, hogy elinduljunk az afelé, amiért itt vagyunk a Földön. Azért vagyunk itt a Földön, te azért vagy itt, hogyha érdeklődsz a szellemi dolgok iránt, azért vagy itt, hogy kihúzd a slamasztikából, a reinkarnációs folyamatból azokat az embereket, akik beragadtak. Világos ez? Tehát egy csomó ember a bolygón beragadt a reinkarnációs folyamatba évezredeken vagy évszázadokon keresztül. És azért vagy itt, hogy kihúzd belőle az embereket, érted? Kihúzzuk belőle. Mit jelent az? Nézzük meg. Jelmutatom. Itt van. Hát oda kell följutni, az önmegvalósítás szintjére. Megnézed, itt leledzenek az emberek, itt vannak. Tehát biztonság túlélés szintjén működnek. Nézd meg. És nem lehet a négyes szint, a hármas szinttől följebb jutni, tehát nem lehet már a négyes szintre jutni, csak saját csapattal. Hát csak saját csapattal. Az mit jelent? Hogy itt nálunk van szervezés. Szervezzük az embereket tanulónak. Tehát most például meghívott az ismerősöd. De nem csak személyesen hívnak meg az emberek, hanem interneten keresztül is. És folyik egy szervezés. Minél többen le vagyunk, annál hamarabb jutunk be az aranykorba. De hát ugye van egy záros határidő, és nagy baj, hogyha a záros határidőn belül nem teljesítjük a feladatot. De mindegy, nem is ez a lényeg. Az a lényeg, hogy megcsináljuk. Tehát van itt egy szervezés. A szervezés pedig azt jelenti, hogy ameddig a tanulód itt tanul, te a tandíjának ez bizonyos százalékát megkapod. Az minimum 32, maximum 75. Mint jutalék. Világos ez? Ráadásul nem csak abból tudsz részesülni, amit a tanulód tandíjából, hanem mindenki, aki a csoportodba kerül, függetlenül attól, hogy kiszervezte, tudsz bizonyos százalékot kapni. Ez a bizonyos százalék 30%-tól 32%-ig terjed. Ami azt jelenti, hogy ez furcsa mód, lehet, hogy ez neked nem szimpatikus, ez egy üzlet is. Érted?
Méghozzá én azt látom, hogy én életemben sok üzlettel találkoztam, és semmivel nem cserélném le. Miért? Egy. Mert egy se ilyen tisztességes, és nem az emberekért van. Érted? Ez az üzlet nem értem van, hanem értünk van. Érted? Én akkor is csinálnám, hogyha ebben semmilyen pénzügyi érdek nem lenne. De miért kell? Mert egyszerűen most gondold végig, megcsinálhatnám azt, hogy beszedem a tandíjat, mint más tanító, és nem osztom vissza. De a 75%-a jelenleg visszaosztva, ami azt jelenti, hogy 50%-ról már fölemelkedett 75%-ra visszavonosztva a szervezőknek. Már visszavonosztva. És lehet további emelkedést csinálni fölfele. Egészen 97%-ig meg lehet csinálni. Képzeljétek el. Tehát a tandíjaknak, hogy akár 97%-a visszakerüljön a szervezőknek. Na most hol találsz te ilyen szervezeteket? Hol? Bár ma ott tartanánk, hogy a 97% lenne visszaosztva. Oké? Okay. Csak mi nem ott tartunk eredményekben. No szóval, tehát ez egy üzlet. Tehát neked bármilyen üzleted van. Annál ez jobb. Csak ennyit tudok mondani. Oké? Okay. Ennyi. Mert ez tisztességesebb. Nem szolgálja az elnyomást. Nem szolgálja a sátánt, érted? Stb. Stb. Nem szolgálja, mit tudom én, olyan érdekeket, ami nem kívánatos. Oké? Okay. Na úgyhogy a döntés a tiéd, lehet gondolkodni, de akkor elveszted ezeket a kedvezményeket, ez az akciós tandíjat, meg az árgaranciát. Jó? Megfogy az időt. Tehát az időt azt nem fogod visszakapni sose. Tudod, mit mondanak azok a tanulók, akik már régebben hallgattak, mielőtt eldöntötték volna, és tanulók lettek volna, és régebben, régebb óta már nézik az előadásaimat. Hogy basszuskus, miért nem előbb? Miért nem akkor, mikor először hallottam? És ez sorba ezt halljuk azoknál, akik szeretnek így halogatni, tudod. Tehát soha nem lesz olyan, hogy na, ez most aktuális időszak, hogy én elkezdjem a fejlesztésemet. Soha nem lesz ilyen. Soha. Érted? A legaktuálisabb időszak most van. Miért? Tudod miért? Mert szerinted mikor lesznek az újabb szigorítások? Az akkor aktuálisabb lesz? Nem hiszem. Érted? Mert hogy lesznek, az biztos. Jó? Tehát most legalább még tudunk találkozni. És akkor, mikor nem tudtunk találkozni, akkor mindenki nézte interneten keresztül élőben, érted? Akkor sem volt gond. És akkor találkoztunk, amikor lehetett találkozni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, jó? Szeretnénk, hogyha itt lennél ebben a közösségben, ami tényleg egy szeretett közösség, ezt meg fogod tapasztalni. Ahol tényleg meg tudod érezni a valahol tartozás érzését. Szeretlek benneteket, sziasztok! Egészségetekre! Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük Szedlacsik Miklós mesterkósnak ezt az előadást. Hangosabban fogom, rendben. Most kizökkentettetek. Tehát így az idő kerekét visszaforgatva,
Én magam nevében el tudom mondani, hogy mennyi mindent kaptam Szedlacsik Miklóstól. Tehát én már lassan 6 éve tanulok itt a PPH-nál. Ezzel az idő alatt elértük ezt az eredményt. És most itt az anyagi részéről beszéljek. Életem egyik legtisztességesebb jövedelme. Nem volt még ilyen munkahelyem. Ilyen elfoglaltságom se, hogy embereken segíteni, és azt gyakorlatilag nem csak lelkileg, nem csak örömmel, hanem még anyagilag is támogatják. Na, tehát 6 évvel ezelőtt, amikor elkezdtem, ugye egy viharos párkapcsolatból indult az egész. Igen, viharos volt. És akkor meghallgattam egy olyan előadást, amiben gyakorlatilag rólam beszélt Szedlacsik Miklós. És akkor van neki egy aranymondat ez, hogy mi a jó neked? Neked mi a jobb? Ez úgy becseng mai napig, mikor úgy jön valami kis történés, akkor ugye egyből az, hogy neked mi a jobb? B, B, B. Ugye, mindenki mondja, B, B. Akkor most az sem véletlen, hogy Szedlacsik Miklós immár harmadjára tart Békés megyéből előadást, és most jelen pillanatban az Arcanum Hotelből Békés Csabáról, hiszen 3 évvel ezelőtt, augusztus 18-án volt itt először, amikor ugye azzal a viharos párkapcsolatból lett egy, most már mondhatom, hogy egy boldog házasság, akkor volt itt először gyakorlatilag páromat ő kísérte az oltárhoz. Na, ez az esemény ez megismétlődött egy nagyon közeli jó barátom, aki tanulónk lett, ugye ő is egybekelt a párjával, és ez tegnap ismét megtörtént. Egy számunkra nagyon kedves tanulónk, egy másik tanulónkkal összekötötte az életét. Szeretné hozzáfűzni valamit? Akkor most egy pár mondat erejéig szeretném felkérni Kesztyű Zoltánt, és én már mondhatom, hogy Kesztyűs Rékát. Jöjjenek és pár mondatot. Gratulálunk nektek. Köszönjük szépen. Köszönjük. Röviden egy pár mondatban, hogy mit adott nekünk a PPH. Első gondolatban azt tudnám mondani, hogy egy olyan gondolkodásmódot, ami azt tanította meg, hogy a probléma elől nem érdemes menekülni. Mert a probléma olyan, mint egy pulikutya, aki mindig bele fog kapni a sarkadba, és az fájni fog. De ha megfordulsz és rákiabálsz, akkor elmegy. És hogyha a problémáiddal nem foglalkozol, akkor az előbb-utóbb mindig fájni fog, és mindig visszajön. Viszont ha megszerzed azt a tudást, amivel meg tudod oldani, akkor előbb-utóbb megszűnnek a problémáid, egyre kevesebb problémád lesz, és egyre jobb életminőséget tudsz a magadévá tudni. Nekem ez a folyamat odáig fajult, hogy egyenlőre, és még nem álltam meg vele, egy csodálatos társra leltem, aki immáron 2 napja a feleségem lent, és egy csodálatos kislányunk született, ami igazából ennek a gondolkodásmódnak a következménye. Köszönöm, én ennyit szerettem volna. Sziasztok! Én teljes mértékben egyetértek a férjemmel, már így lehet így mondani. Számomra is hatalmas változást hozott az, hogy itt tanulhatok. Annyira jó, hogy van a tudáshoz nyúlni, hogy hogyan kezeljem az embereket, a férjemet, a gyermekemet, az egész életemet úgy, hogy jó legyen a végeredménye. Amióta itt tanulok, immáron már 5 éve, nem hoztunk létre új problémát. Ami megvolt, azokat megoldottuk, azokat fejlesztjük, és nincsenek új problémáink. És ez egy hatalmas dolog, hogy nem kell ezekkel foglalkozni, hanem csak azzal, hogy hogyan fejlődjünk, hogyan legyen még jobb nekünk, a csapatunknak, a körülöttünk élőknek, hogy hogyan lehet ezt még jobban csinálni. Így van, egészen föl. Köszönjük szépen!
Gratulálunk nektek még egyszer. Gratulálunk. Most ezek azok a pillanatok, amikor elmondhatom, hogy na ezért is megéri csapatot szervezni. Igen, mondhatok ehhez valamit, hogy amikor Szedlacsik Miklós ugye említette most itt a végén, az előadásnak a végén, hogy üzlet, nekem ez annyira nem üzlet, tehát jó, persze, igen, van érte csere, de annyira nem üzlet, mert én úgy érzem, hogy de tényleg úgy van az, hogy nem elég az, hogy itt tanulunk, mert ezt mi is megtapasztaltuk, nem elég tanulni. Az életünk akkor fog megváltozni, hogyha elkezdjük a módszereket beépíteni az életünkbe. És azzal is csak egy bizonyos fejlődést lehet elérni, mert onnan tovább csak a csapat által lehet fejlődni. És elképesztő lehetőség van a csapat által fejlődésbe. Elképesztő. Tehát semmi más nem pótolja. Arról nem beszélve, hogy hát ez olyan jó érzés, de akkora családot kaptunk, amikor együtt nézzük Miklós képzéseit, és tényleg mindig olyan jó a hangulat, és olyanok vagyunk már, mint egy nagy család. és ez pótolhatatlan. És akkor, hát hogy ugye ezért ugye visszahoz Szedlacsik Miklós 75%-ot. Tehát gyakorlatilag kapok lehetőséget a gyakorlásra, kaptam egy fantasztikus családot, és nekem ezért még fizetnek is. Igen. Tehát tényleg ez a világ legjobb üzlete. Arról nem beszélve, hogy elképesztő módon rakta össze Szedlacsik Miklós a rendszert. Tehát ahogy föl van építve, annyira komplex, hogy én másik ilyet nem láttam még. Szóval én nagyon örülök, hogy itt vagyok, és mondtam is, hogy én nem fogok innen elmenni. Na, mint ahogy elmondtam az előbb, én nem az aranykor érkeztem el. Hát én akkor még ló, és semmit nem tudtam róla. De szerintem más egyébként, tehát általában magunk miatt kezdjük arról, el. Hogy mi az. Tehát én más előadókat is hallgattam, stb. Senki nem beszélt róla ilyen mértékben, mint ahogy Szedlacsik Miklós. Tehát gyakorlatilag én akkor a veszteségtől való félelem miatt kezdtem el, mert hogy el fogom veszíteni azt a nőt, akit szeretek. És utána, hogy a képzések, mert ugye hamar csatlakoztam egy év után, igen. Utolértem magam így lelkileg, kezdtem felépíteni magamat, azt az embert, aki jelen pillanatban még nincs kész, de már jó úton jár, hogy elgondolkodtam azon, hogy itt vagyunk 8 milliárdon ezen a bolygón. Ebből van gyerek, meg van Bushman, meg stb. Közük nincs az aranykorról, hogy ők abban élnek, de nem tudják, hogy miért van az, hogy nem hallasz a világon sehol más előadót, aki csapatot szervez, több mint 30 éve foglalkozik emberekkel, több 10 000 fős csapattal rendelkezik, és az aranykorról beszél. És azt akarja, hogy neked is, mindenkinek jó legyen. Na, igen. Egyetlen egy embert tudok nektek, a Szedlacsik Miklós mesterkócs. Tapsoljuk meg, mert megérdemel. Köszönjük. Átadnám a szót. És akkor? Jó, akkor szünet után a hangulatjavító kócsképzésünk folytatódik. Ha valaki úgy látja, hogy nem érdekli Szedlacsik Miklós előadása, és nem szeretne beletekinteni a képzésbe, akkor köszönjük, hogy megtisztelt a figyelmével, és elköszönünk tőle. Szép életet kívánunk! Igen, viszont ha úgy döntött, hogy szeretne itt maradni, akkor most lehetősége van ingyenesen beletekinteni egy kócsképzésbe is, amit Szedlacsik Miklós tart. A kócsképzésekben sokkal több tudás, és a természetesen módszer van, mint az ingyenes részekben. Tehát érdemes meghallgatni, mert összehasonlíthatatlan, tehát sokkal jobbak a képzések, még az ingyenes részeknél is jobbak. Úgyhogy 25 perc szünet következik,
és akit érdekel, várjuk szeretettel vissza szünet után. Jó szünetet kívánunk mindenkinek! Köszönjük, hogy megtiszteltük a szünetet! Szeretünk benneteket!